Egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer egy befolyásos ember, aki azon a hegyen, ahol még a kurtafülű malac is túl, volt két szeme, két füle, egy orra, egy szája, és sok millió hajszál, és egy hűlös szenvedély. Mindenet megevett egy az előző napon elfogyasztottól, szigorúan nyomtól, heterogén zöldséget. Egyetlen tényezővel azonban nem számolt. A befolyásoltsága hátrányos következményei. Közepére! Ide! Köszöntelés! Egészségére, uram! Jól hallottam, hogy tüsszentett az úr. Ez esetben egészségére. Egészségére! Egészségedre! Egészségére! Olcsóbb a bézsipkendő? Másnap. Egészségedre! Egészségére! A kukások nevében egészségére! A következő nap. Végre! Egészségedre! Egészségedre. Egészségedre! Automatikus hívásfogadás engedélyezve. Halló, egészség. Hívás megszakítási lehetőség letiltva. Pénzt! Vagy egészséget! Somaino, ninyo facu, karo barku laku pasu. Muci picu, fuka cifu, buka micu. Hello? Joe, Pullman. Egészséged. Gesundheit! Darfst du zakupić? Ja sam pić.
Halló, leülök. Egészségére, kurva! Hé, öreg! Hé, öreg! Ez csak valami álom, ugye?